mivel az úr török, és angolul képes beszélni, még bár rettentően jól kezdi a magyart is, biztosan fog egy-két magyar szót is mondani minimum köszöntésképpen. Ezért tolmácsra lesz szükség, aki Botos Zoltán lesz a Buda Skita Baranta Királyi Solymok Barantának a vezetője. Királyi Solymok Buda Baranta, Amerikában születtem, magyarul beszélek, viszont nem tolmácsolok, tehát elnézést kérek, nem lesz tökéletes. Angolul gondolkodok, magyarul gondolkodok, mikor mind a kettő kell, akkor nehéz lesz, de megoldjuk. És akkor át is adom a szót nektek. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttetek, és kíváncsian várjuk az előadásotokat, illetve amit mondtok majd Tengriről. Köszönöm. Én is nagyon köszönöm szépen. Sziasztok, drága magyar Hun nővérem és testvérem. Én tanulok magyarul, de bonyolult. This is why I will talk in English. Ezért fogok angolul beszélni. My name is Gülya. Nevem Sanár Gülya. I am coming from İzmir, Törökország. Izmir, Törökországból származom. I am very glad to be here. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. And first of all, I want to thank the organization and especially Maya Domos. Először meg szeretném köszönni a szervezést, és különösen Domos Mayát. For giving me the opportunity to talk to you all. Hogy engedélyt adott, hogy önökkel beszélhessek. Megengedik, hogy tegezzem mindenkit? Köszönöm. Köszönöm szépen. My topic is Turan. I will talk about Turan. Turánról fogok beszélni, az én témám. I will talk about Turanian civilization and Turanian culture. Turán civilizáció és kultúráról fogok beszélni. Due to the shortness of the time, it is nearly impossible to go into the details. Mivel nagyon rövid az idő, nagyon lehetetlen szinte a részletekbe folyni. So I will talk mainly about the main features. Tehát csak a fő dolgokról fogok beszélni. Mindenki hall hátulról is? The history of Turan is the history of mankind. Turán történelem az az emberség történelme. Because the history of Turan is as old as the mankind. Mert a Turán történelem ugyanolyan régi, mint az emberség. It is the history of the earliest settlings and the earliest civilizations. A legkorábbi civilizációk és a legkorábbi településekről szól. It is the history of the earliest writing systems. A legkorábbi írásbeliségről is szól. Rendszere. It is the history of creating the first spiritual belief. A történelme az első spirituális hitnek is. It is the history of Sumeria and Babylon. Sumer és Babylon történelme is. It is the history of the Scythians and the Huns. Szitják és a hunok története is. It is a rich history, full of culture. Egy gazdag történelem, tele kultúrába. It is the history of Turan. Turán történelem. It is not really certain how far we can go back. It is not really certain how far we can go back to trace our history. Nem bizonyos, hogy milyen messzi tudunk a múltba tekinteni, hogy
kutassuk a mi történelmünket. But definitely certain is that our history is one of the oldest, if not the oldest of the world. De ami bizonyos az, hogy a történelmünk hanem a legrégebbi a világnak egyik legrégebbi történelme. According to some Turkic researchers, our ancestors started to do some rock art about some 40,000 or 30,000 years ago. 40 000 év vagy 30 000 évvel ezelőtt vannak kutatók, akik azt mondják, akkor már kő rajzokat csináltunk. To mention here are especially Tamgalusai, Kazakhstan, Tangalisai, Kazaksztánról lehet beszélni itt. Saymalı Taş, Kırgızistan, Kirgizisztánban, Saymalı Tasban. Mivel állókameránk van, ez is számít, hogy hol vagytok. Legjobb, hogyha az asztal mögött vagytok, de mindenképpen kicsit hátrébb kéne ülni. behind the table. Yes. Because of the camera. And especially Gobustan in Azerbaijan. Azerbajdzsánban, Gobusztánban található különösen. Tamgalusai Tamgalusai is a remarkable concentration of some 5,000 rock carvings. 5000 kő faragvány gyűjtemény található Tamgalusaiban. Including sun gods, shamans, scenes of hunting, Ez magába foglalja a nap istenképek, sámánok és vadászati képeket. a wide range of animals like goats, horses and wolves. Sok állatot is, mint a kecskék, lovak és farkasok. These carvings showing sacred images, altars and cult areas. Ezek a faragványok mutatnak sacred, nem titkos, nem secret, sacred, szakrális, köszönöm, szakrális képek, altars, oltárokról és what is the last one? Cult areas. És kultusz területekről. Indicating that our ancestors had probably the first belief or spirituality on earth. Ez mutatja, hogy a mi őseinknek volt nagy valószínűség volt a legelső spiritualitása vagy hite a Földön. From these so-called petroglyphs or carvings that the Turanians developed the first proto-letters throughout the time, slowly but surely. Ezek a turánok, ezek a faragványok, ezek a petroglifákból jöttek az első írásjelek, írásjelek, ami Proto-letters or writing systems? writings, írásjelek, amivel kiváltak ezekből. One can even say that the Turanians invented the first letters and the first writing systems. Mondhatjuk, hogy a turánok feltalálták az első betűket és írás rendszert. These writing systems developed their own character throughout the time. Időn keresztül ez az írásrendszer a saját karakterük fejlődött ki. These alphabets are meanwhile called Rovash Irash, Orhun or Khazar scripts. Ezek azóta a rovás írásnak nevezzük, Orhunnak vagy Kazár írásnak.
These writing systems of the Turanians influenced following nations who came after them. Ez a írásrendszer, a turán írásrendszer hatott a más nemzetekre, akik követte őket. And created the basis for the developing their own alphabets. És ez volt az alapja, hogy saját ABC-jük fejlődjön ki. Another very important point in the history to mention here in the history of the Turanians is that they were not only nomads. Nagyon fontos meg mondani, hogy a turán történelemben, hogy ők nem csak nomádok voltak. The Turanians were the first who built cities. Elsők voltak a városépítésben is. One can especially mention here Sumeria and Babylon. Különösen kijelölhetjük Sumer és Babilóniát. All the way from Siberia, Northern Asia, Central Asia, Caucasus, Balkans and other eastern parts of Europe, we can find kurgans. Kurgánokat találhatunk egészen északon Szibérián át, Közép-Ázsia, a Balkánon és Kaukázuson és keleti részek Európának. Kurgans are hill graves of kings or other noble people who had a high status in the society. Kurgánok azok a hegyi temetők, vagy a királyoknak, vagy olyanoknak, akik magas szinten voltak a társadalomban. These people were buried with their horses, weapons, armors and other workful things. Ezek az embereket eltemették ugye a lovagjukkal, a fegyverükkel és minden értékes dolgukkal. These noble kings or people were also buried with a lot of gold jewelry. Ezek a nemes emberek is temetkeztek sok arany ékszerrel. According to their belief, this gold jewelry helped them to enter the spiritual world. Hitük szerint ez az arany ékszer segített jutni a túlvilágba. These gold jewelries, which was found in Stygian graves or kurgans, are the oldest of the world which were found in graves. Ez az arany ékszer, amit a Szitja temetkezésen találtak, ezek a legősibb, amit eddig találtak. This is why we might say that the Turanians were probably the first people who worked with gold. Ezért mondhatjuk, hogy a turánok lehetnek az első emberek, akik valaha dolgoztak arannyal. And definitely what we can say is that the mummies found in the Pazyryk and Altai have the oldest tattoos on earth. Ami bizonyos, azt mondhatjuk, hogy a mumiák, amit találtak Pazirikban és az Altájban, azok a világ legősebb mumiák. Tetoválások. The Turanians were also the first in the history of mankind who domesticated wild animals like horses, eagles, falcons and even leopards. Turánok voltak az első emberségben, aki háziasított. Ezt akarom mondani, háziasították az állatokat, mint sasok, solymok és még leopárdokat is, meg persze a lovakat, azt kihagyta. Though these animals were respected and honored that much, that these animals became totems of our ancestors. Mi őseink annyira tisztelték ezeket az állatokat, hogy ők lettek a totem állatai. Finally, we can say that the history of Turan is much older
Mondhatjuk, hogy a Turán története sokkal idősebb, as the so-called Eurocentric historians claim. mint ahogyan mondják az eurocentrikus történészek. Eurocentric historians also claim that the word Turan originated from a Persian mythology. Az eurocentrikus történészek azt is állítják, hogy a szó, hogy Turán, az egy perzsa mitológiából származik. This is definitely wrong. Ez bizonyosan nem így van. Turan means the land of the descendants of Tu. Turán azt jelenti, hogy a leszármazottai, olyan emberekkel leszármazottai a Tu földjéről. Turan was real. It was never ever a fantasy or mythological. Turán igazi volt, soha nem volt mitológiai alapja neki. Tu is the root word of Turan. Tu a tőszó szava a Turánnak. Tu, in other sources sometimes also called Tur, Tu más nem kiejtés, a sources, forrásokból, köszönöm. Más forrásokból Turnak is mondhatják. Tur. Tu or Tur. Yes, Tu vagy Tur. Igen. Tu or Tur was a mighty or a powerful ancestor. Tehát Tu vagy Tur volt egy nagyon erős őse, or probably god of war. vagy lehetséges, hogy a háború istene. All the descendants of Tu speak an agglutinative language. Minden leszármazó a Túnak beszél a ragozó nyelvet. And spread all over the world. És szétszórodtak szerte a világon. And everywhere where they settled down, És mindenhova, ahol letelepedtek, one can find the name Tu. találjuk azt a szót, hogy Tu, azt a nevet, hogy Tu. For example, Turova, Troja. Például Turova, Troja. Troja, Turakya, Turakya, Trakya, Trakya, Ulaanbaatar, Bátur, Mongolia. Toros, Törökország. Another very important root word in the history of the Turanians is the word ok. Másik fontos tőszavunk a Turán történelemben az, hogy ok. Ok means tribe or nation. Ok a törzs vagy nemzetet jelent. According to other historians, it means also celestial beings. Más történészek szerint ez a mennyei lényeket is jelentett. In modern Turkish, it means arrow. Modern török nyelvben a nyilat jelenti. In the modern Hungarian Magyar language, you still have the word ok in the plural ending. Magyar modern nyelvben még mindig megvan az ok szó a többes szám végződésben. From the root word ok, A tőszó, az ok tőszóból derived the words ogus and ogur. származik a szavak, ogus szavak vagy ogur. Also the word Uyghur is coming from ogur. És az ujgur szavunk is az ogur szóból származik. Probably you heard of the Uyghurs of Uyghuristan. Mondom, hallottak a ujgorokról, Ujgurisztánból. From the word ogur derived also the word on ogur.
Ogur szóból származik az a szó is, hogy on-ugor. On-Ugur became On-Uguria and Ongaria, Hungaria. On-ugorból lett on-ugor, on-ugária, Hungária. Ugur also became Bol-Ugur and Bulgar in the Balkans. Ugur vált Bol-Ugur, Bol-ugor Bulgar. és bolgár a Balkánban. And Balkar in the Caucasus. És Balkár a Kaukázusokban. So, as a conclusion, I can definitely say Tehát, mint konklúzió, teljesen bizonyosan mondhatom, that the On-Ugur Magyars hogy az onugor magyarok and Ugur Turks és az ogur törökök are very, very old brothers. nagyon ősi testvérek. We have the same roots. Ugyanazok a gyökereink. The more you read Magyar and Turk history, Minél többet olvassa az ember a magyar vagy török történelmet, the more you see how connected we are. minél jobban látja, hogy mennyire kapcsolódnak egymással. Nagyon köszönöm szépen, drága Hun nővérem és testvérem. Thank you to all my sisters and brothers. And if you have any questions, I am pleased to love to answer them. Ha bármilyen kérdés van, szívesen válaszolok most. Please. Mondd el valamit, ennek az a szó, hogy mágur, mágur. Does the word magur mean anything to you? Magur. Magor, as far as I read, is the brother of Hudor, Magor, and is one of the sons of Nimrod. From the bloodline of Nimrod, we can say that Attila is coming. Hátráltattam fordítani. Bocsánat. Magort értei, mint a Hunor és Magor, a Nimrod fiai, és a Magor vérvonalból. Yes, from the bloodline, and the Magors are very spiritual people, as far as I know. Magorok nagyon spirituális emberek, ahogyan én ismerem. Ez nagyon érdekes, mert mi úgy tudjuk, hogy ugye mi a magúrtól származunk, és a másik értelmezés szerint a gúr az ugye szövetséget jelent, és a mágúr az talán lószövetséget jelent. The root word gur means szövetség, union or league. Gur. Gur. And so, Yes. and magur, a lovak, Lószövetség. a low means the horse union. Ertem. Probably the word Gur and Ogur is of the same origin, because Ogur means also tribe or nation or union. Tehát lehet, hogy a magur és a ogur ugyanabból a többől fakad, mert a ogur is azt jelenti, hogy törzs vagy nemzet. One thing I have to add here, Valamit, amit még hozzá kéne tegyek. the root word of Ogur, A as ogur I szó, said Ok earlier, mint ahogyan az ok szót De- kifejtettem előtt, the earliest Ok symbols are in Siberia, which are 30,000 years old. a legkorábbi ok szimbóluma találtak 30 000 éves korból. And the symbol is showing an arrow. The Ok symbol is an arrow that's showing down. És ennek a szimbóluma egy nyíl, ami lefelé mutat. So it is far older than Eurocentric historians claim. Tehát ez sokkal idősebb, régebbi, mint a euró központi történészek mondják, állítják.
hogyha itt tartunk a Magúrnál, a Kungérzától 1880-ban kiadott Codex Cumanicus szerint a mag szó az agyat jelent, mert mint agy, a mag. Hogy ennek lehet valami, ehhez kapcsolódhat esetleg? 1880-ban adta ki ugye Kungéza. Thank you, testvérem. Hello. Már hogy a magúról volt szó, ugye? Nagyon érdekes. Hát a könyvben ez van benne. Neki ez új. Oké. Az a tudás népe. A tudás. A mágusok. Of the knowledge. Yes, this is why the brain. Jó, oké. Akkor ezért oké. Köszönöm. Any question and other questions? Más kérdés, igen? Please. Hogy tudja azt, hogy Magyarország az a kurgánokban egyik leggazdagabb terület, ha mi jól tudjuk, tehát tele vagyunk kurgánokkal Magyarországon. Hallottál róla? Yes, I am researching this topic. I'm very interested in this topic because the kurgans here found in Magyarország, they show very huge similarities to the kurgans found in Central Asia and Siberia. Igen, nagyon érdekes nekem, és mert ugye a kurgánok, amit találnak itt Magyarországon, nagyon sok hasonlatosság mutat a szibériai és a közép-ázsiai kurgánokkal. They show similarities in the structure of the kurgans, Struktúrájukban is nagyon hasonló, but also what we can find in the kurgans. This means mostly they were buried with their horses and weapons. meg az, hogy mit lehet találni a kurgánokban, ami azt jelenti, hogy legtöbbször a fegyverükkel és a lopukkal temetkeztek. And also especially to mention the jewelry, of course. És nagyon fontos, hogy említsük az ékszereket persze. And according to these huge similarities, we can definitely say all the kurgans from the Balkans, from other parts of Eastern Europe, from Anatolia, Caucasus, Central Asia and Siberia have the same roots, the same origin. Azért mondhatjuk, hogy minden kurgán ugyanazonos gyökere van. A Balkán, a Kelet-Európa, a kaukázusi, a török országi és Szibéria is. And what we also can say, some of the Eurocentric historians, they try to, how do you say, they do not tell us the real age of the kurgans. És mondhatom azt, hogy az eurocentrikus történészek nem mondják ki a kurgánnak a korát. Because our historians, archaeologists, scientific people and other academic people are dating these kurgans much older. Mert a mi történészeink, archeológusunk és más akadémikusok sokkal korábbra dátumozza ezeket a kurgánokat. Igen. Hát ősebb. Ezekben a kurgánokban nagyon sok váza van, és a fából a C14 izotókkal nagyon pontosan meg lehet állapítani, hogy mikor.
So because there's a lot of wood in a kurgan, you're able to use isotope measurement to be able to exactly say how old the kurgan is. Yes. Though these instruments are very precisely, it is a kind of, how can I say, it is a kind of war in the science. Bár ezek a izotóp mérések, ez tudományos, de akkor is most olyan, mint egy háború a tudományon belül. De nem 1000 éves különbségek vannak. But there aren't 1,000-year differences. Or they shouldn't. But there shouldn't be 1,000-year differences between two laboratories dating the isotopes. Sometimes there are. Van, Yes. amikor van. I heard about it, so I don't know it. Lovagtemetkezések a folyó közön, DNS-sel alá vannak a támasztva. A lovas temetkezések? Kezések a folyó közben Mezopotámiában, a DNS vizsgálatok által alá vannak a támasztva. Tehát, hogy DNS vizsgálattal támasztják alá a rokonság? Igen, igen. Has the kurgans in Mesopotamia és Mezopotámiában és? Hát a lovak úgy egyelőre a história szerint, hogy a hunok és magyarokkal voltak lovak temetkezések. Értem, tehát hogy ez a DNS-sel és most a törököknél, de ugyanúgy szintén Szumériában, Have they ever used any DNS to show the relations between the horse nations who have very good hands and between Mesopotamia? Have they used DNA to try to prove relationship between them? One can say that in the older sources, Mesopotamia and Babylon, especially also Sumeria, were Turanians. Mondhatjuk, hogy ők ezeken a területeken turánok, a Mezopotámia és Sumeria. Did they use DNS? Did they do DNA to test? Did they test to show that they were related? This is something what they maybe do not want, because there are not much DNA analysis or how can I say? Hát nem nagyon használják ezek a analízis, mert valamit nem nagyon akarják ezt használni. Furcsa, hogy csak én mondom, hogy kicsit furcsa, mert én is már egyszer gondoltam sokszor erre. Miért nem használják? Az agyattáblák mennyiben támaszták alá ezeket a tényeket, a folyó közön. The Sumerian cuneiform clay tablets, do they also support this? What's your mind? So the writings? The writing systems, yes, but not the European scholars. Our scholars support this theory. Tehát az írásrendszer igen, ezt alátámasztja, és a mi történészeink, de az európai történészek, ők nem támasztják ezt alá. Due to the writing systems and the many common words between Sumerian and nowadays Turkish. Mert hogy az írásrendszer miatt, és hogy manapság nagyon és az írás jeleket, és elvesztettem a fonalmat. Sok a közös szó. Köszönöm, sok a közös szó a török és a lefordított sumer között, de ők ezt nem akarják elfogadni. Due to the linguistical comments, we can clearly say that many words are identical. Tehát vannak teljes azonos szavak is. To especially mention here is the Sumerian word dingir. A dingér szót mondhatom, a sumer dingér szót.
ancient Turkic it is Tengir or Tengri. Az ős törökben Tengir vagy Tengri, And you Magyars, you also have this word, Tenger. és magyaroknak megvan ez a szó, hogy tenger. Tengri was believed to be the blue sky, the creator. Tengri a kék égnek hittek, a creator, a teremtő. Köszönöm szépen. And the sea is the mirror of the never-ending blue sky. És a tenger az a tükörképe a soha nem végtelen égnek. And there you have still, you Magyars have still conserved this important word. És mi magyarok ezt tartósítottuk, megőriztük ezt a szót. In the prehistory of the Turanians, is there any other connection outside from Europe and Asia? Is there other history than in Europe and in Asia? Prehistory of the Turanians, or the forefathers of Hungarians and Turks and prehistory. Tehát előtte történelme a turánoknak volt-e kapcsolata más ország vagy más világrészekben, mint nem Európa és nem Ázsia. Sure, the concept of the geography of Europe and Asia came much later. Igen, a földrajzi gondolata a Európának vagy Ázsiának az sokkal később jött. When I told about the etymological roots of the word Turan, I mentioned that the root word is tu. Amikor beszéltem arról a Turán etnológiai történeteiről, említettem, hogy a tőszó a Turánnak a tu. This tu became Tulan in America. Ez a tu lett Tulan Amerikában. Tulan is a dialect of Turan. Tulan egy dialektus a Turánnak. In the creation stories of the Mayas, they say we are coming from Tulan. A Maja teremtés történeteiben azt mondják, hogy mi a Tulánból származunk. Also, this word Tulan is even nowadays used in Aslan, which is coming from Astulan. És ez a Tulán szó az Aslan szóba, vagy The word Aslan. Vagy Aslan. Yes. The word Aztec is not correct. Az Aztec szó az nem helyes. The word Astulan is correct. Asztulán az a helyes. And also another word which we can found in North America is the word Turtle Island from the natives of the American continent. Turtle Island. És egy másik szó, ami Észak-Amerikában található, az a Turtle Island, az a fekvős béka sziget, az amerikai indiánoktól származik. But the word Turtle Island is English. De ez a fekvős béka sziget, ez angolul mondják, hogy Turtle Island. They call this island Tulapin. Ők úgy hívják ezt a szigetet, hogy Tulapin. Which means the armored one. Mi azt jelenti, hogy nem fegyverezett, hanem fegyverezett. Az, aki fel van fegyverezve. So the descendants of Tu also settled down in what we call America. Tehát a Tu-nak a ősei, leszármazottai még Amerikában is telepedtek.
amit manapság Amerikának nevezünk. Hányezer éve? In the ancient sources, the natives of America were classified as Turanians. Az ősi forrásokban az amerikai indiánokat úgy csoportosították, mint a turánokat. Ehhez kapcsolódó egy megjegyzés, hogy az archeogenológiai kutatások ezt igazolták. Tehát Milyen kutatások? Archeogenetikai kutatások, tehát ez azt jelenti, hogy régészet, ami gén vizsgálatokat is tartalmaz. És meg lehet nézni, Magyarországon is van egy ugyanilyen gén minta, tehát a Wikipédián angol nyelven az elérhető forrás, bárkinek ajánlom. Ez egy megjegyzés, és egy kérdésem is van, de először talán fordítsam. Lefordítom én. So I can translate to English. So one point is that there are archaeogenetical researches and they support this Turanian origin of the, or actually Altai region origin of the natives of the Americas, including South and North America. And several sources are available, like on the Wikipedia. And what is very amazing is that they show the distribution of the genetic markings of the Indians, and actually in Hungary there is a sport which resembles to their genetic constitution, although it's much diluted, but it's the only sport in Europe. And then from Hungary through the steppes down to Alaska and then south, this you can find. On the Wikipedia is public information. But I have a question. Először elmondom magyarul. Tehát a kérdésem az az, hogy mondd neki valamit az a jelkép, ami egy írásjegy is, hogy 3-as halmon 2-s kereszt. So one of the oldest symbols of Hungary is this double cross on 3 hills. And I guess that this is a kind of symbol that could be read if you know these old languages and the old Turkish or old Altai scripts. So does it have a particular meaning in those kind of old runic writings? 3 hills and this double. Yes, the number 3 is a sacred number, according to our ancestral belief. A 3 szám. Ez a 3 szám az egy szent szám, ami őseink hite szerint. The number 3 means Father Sky. A 3-as szám az apa éget jelenti. Mother Earth. Anya föld. And the spirit of the ancestors. És az őseinknek a szelleme. This concept went later into Christianity, but this is another story. Ez ment kereszténységbe, de ez egy másik történet. The number 3 you find throughout all shamanistic societies. A 3-as számot lehet találni keresztül minden sámán társadalmakban. The hills, they symbolize or showing us the way to Tengri, to Creator. A dombok mutatja az utat Tengri felé, a teremtő felé. It was tried to be closer to Creator. Próbáltak közelebb jutni a teremtőhöz. This is also, for example, a reason why the Kurgans have these hills and they were not buried down in the earth. Ezért is van, hogy a kurgánok hegyekben voltak temetve a nemesek, hogy közelebb legyenek, nem lefelé a föld alá. The cross is the symbol of
Dingir or Tengir or Creator. A kereszt egy szimbóluma a Dingir, Tengir vagy a teremtőnek. This we can clearly see in the Sumerian writings. Teljesen látható a szumer írásban. And from there also the double cross originated. És onnan származik a dupla kereszt is. So the double cross is much older than we even imagine. Tehát sokkal ősibb a dupla kereszt, a kettős kereszt, mint valaha tudunk elképzelni. Any other questions maybe? How is the interest of Turkish people in Hungarian history and Hungaria? Milyen a érdeklődés a török emberek a Magyarországról és a magyar történelemről? I can clearly say that there is a big interest. Nagy érdeklődés van. What we have forgotten, you still have preserved. Amit mi elfelejtettünk, ti megőriztétek. Especially archery, Mint például az ijászat, or many linguistical words. meg nagyon sok nyelvészeti szó. But also the scientific researches of Turkology. To mention here are the University of Szeged, for example. A turkológiai egyetemek is lehet beszélni, mint például Szegedi Egyetem. The first Turkologs originated from Hungary and not from Turkey. Az első turkológusok Magyarországból származtak, és nem Törökország. And you still have here more Turkologs than there are in Turkey. Még mindig van több turkológus itt Magyarországon, mint Törökországban. I also can speak for myself. Magam nevében is tudok beszélni. I am coming since 2010 to Hungary. 2010 óta jövök Magyarországra. And every time it is a wonderful feeling to be here. És mindig egy csodás érzés itt lenni. Every time I meet wonderful people. Mindig találkozok fantasztikus emberekkel. And I am learning so much. És nagyon sokat tanulok. And if there would be not that visa problem, many million Turkish people would come to join this wonderful event here in Magyarország. Ha nem lenne a vízum probléma, akkor nagyon sok millió török jönne Magyarországra csatlakozni a csodálatos rendezvényekhez. But I have many friends, maybe 100, who send you much greetings and love from Turkey. És 100 barátom is küldi nektek a üdvözlést és a szeretetet. And the more our technology is developing in the social medias, és minél jobban fejlődik a social médiánk, a technológiánk, the more the people in Turkey can learn from you, even if they cannot come. Minél többet tudnak tanulni tőletek, még akkor is, hogyha nem tudnak jönni. So there is a big interest. Tehát nagy az érdeklődés. I cannot even tell with words how big this interest is. Szavakkal nem tudom megmondani, hogy mekkora ez az érdeklődés. Jó tudni. Kérem. Először elmondom magyarul, de I will translate. Tehát magyarul talán annyit mondanék, hogy nagyon nagy öröm ezt hallani, mert ugye minket arra próbálnak nevelni, hogy egyedül vagyunk, és a keleti rokonainkat próbálják a hivatalos tudományban így a turkológusokat is egy kicsit a szőnyeg szélére állítani, de valahogy mi nem hagyjuk magunkat félre vezetni, és a
magyar mondákban ezek a történetek és a keleti rokonaink élnek, tehát szeretnénk visszaküldeni az üdvözletet Törökországba. So I would like just to say that in Hungary there is a difficult situation in Hungarian science. For example, in the Hungarian Academy of Sciences there was a fight between the so-called Turkish and the Finno-Ugrian party, and so the Turkish party survived, so to say, but it's not the major position. But in some areas like archaeology, obviously they are still very strong, and in my name I just would like to return the greetings to the many relatives in Turkey and in Far East. We are very happy that we are not alone, because sometimes we were told that you are as alone as your little finger, but we have several other fingers. This is true. You never were alone and you never will be alone. But one thing I have to mention, this is a very important point. I know this fight between the Uralists. They claim that Magyarul is a Finno-Ugric language. This is not. Tudom ezt a harcot, hogy a tudósok azt állítják, hogy a finno-ugrik nyelv a magyar, de az nem. I have to say that the word Ural-Altai came much later. Mondanom kell, hogy a Ural-Altai szó sokkal később jött. The word Ural-Altai came to divide the Turanians between Ural and Altai. Az Ural-Altai azért jött, hogy ketté vágja az Ural és az Altai. And to exclude other Turanians. És hogy kizárja más turánokat. Later they excluded the Japanese and the Koreans from the Altaic family. Később kizárták a japánokat és a koreaiakat ebből az Altai családból. They tried to separate our brothers by claiming that Magyarul is a Finnic language. Próbáltak kizárni a testvéreinket azáltal, hogy mondták, hogy a magyar az egy finn-ugor nyelv. And by calling Turan Ural-Altai, they claim that our ancestors only had lived between the Ural and the Altai mountains. És azzal, hogy állították, hogy Ural-Altai, azzal azt állították, hogy az őseink az Ural és az Altai, kizárólagosan az Ural és az Altai között éltek. But definitely sure is that our ancestors had civilizations beyond the Ural and the Altai mountains. De az nagyon bizonyos, hogy az őseink sokkal távolabb területeken éltek, kívül az Ural és Altai egység. És nagyon köszönöm szépen, Hun nővérem és testvérem.